Sziasztok! Üdvözlünk benneteket! Dénes Zsófiával ülünk itt egy beszélgetés kezdetén, és hogy miért pont vele, ő a Stop Elektrolit Gyár Szolnok Élni Akar csoport külső szakértője, és neki köszönhető az, hogy felgöngyölítettük, megvizsgáltuk a Szolnokra tervezett kínai elektrolitgyár kiemelt státuszával kapcsolatos kérdéskört, hiszen rengeteg kérdés érkezett mostanában, hiszen olyan fejlemények vannak, hogy egymásnak ellentmondó információk, és ebben a videóban, ez egy kicsit hosszabb videó lesz, ezt szeretnénk végigbeszélni, úgyhogy én megkérlek, Zsófi, hogy mondd el, hogy te milyen módon vagy szakértő, és hogy milyen kikkel dolgozol együtt annak érdekében, hogy tisztán lássunk ebben a kérdésben itt Szolnokon. Hát köszönöm szépen a meghívást, és én is szeretettel üdvözlök mindenkit. Külgazdasági szakos közgazdász végzettséggel rendelkezem, illetve a Gazdasági és Közlekedési Minisztérium által hivatalosan regisztrált Európai Uniós tanácsadó, pályázati tanácsadó és projektmenedzser végzettségem van, így egy ilyen jellegű beruházásra, illetve egy projektnek már az előkészítő szakaszára is kellő szakmai tapasztalattal rendelkezem, hogy rá tudjak nézni, illetve a legfontosabb dolgokat elemezni tudjam. És ami nagyon fontos, mindaz, amit ma hallani fogtok, nem csak saját gondolatom, tényfeltárásom, hanem egy ügyvédi irodának több ügyvéd és jogász együttes munkája és megerősítése, illetve tényközléseit fogom itt most továbbítani nektek.